Az, hogy Magyarországon kiadnak egy kínai horoszkóp témát, ennek a legfőbb üzenete magyaroknak is és kínaiaknak is talán az, hogy megismerjük egymás kultúráját. Nagyon más a gondolkodásmód, nagyon más asszociációkat kelt akár ez a figura, de nagyon érdemes megismerni a másik oldalt. Mivel elég sok kínai ember él közöttünk az üzleti életben, de a gyakorlatban, munka során, de akár a szomszédban is találkozhatunk velük. Én azt gondolom, hogy egy ilyen bélyeg által is párbeszédre van lehetőség. Egyszer megrajzoltam a sárkányt. A magyar tervezők nem nagyon vannak felkészülve a távol-keleti motívumokra, mert a képzésünkben nem nagyon foglalkozunk ilyenekkel, tehát utána kellett nézni a hagyományos kínai ábrázolásmódnak, a sárkánynak, a sárkány jelentésének. Nyilván a sárkány figurájára kellett koncentrálni. Azt ugye olvastam róla, hogy ez egy nagyon energikus, erőteljes lény, és pozitív jelentése van, és ezért próbáltam egy olyan mozdulatot találni neki, ami vidámságot, erőt és örömöt fejez ki. Ennek is utána kellett néznem, hogy mik a kedvelt színek. Megnéztem a korábban készült bélyegeket is. Hát ezek mondhatni, hogy jellemző a kínai művészetre ezek a színek, ünnepélyes, ez is erőt sugároz, úgyhogy egyértelmű volt, hogy ezt nem téli tarka színekben kell megcsinálni, hanem ilyen ünnepélyes, arany és váljon valóra mindaz, amit ők remélnek ettől, legyen egy fellendülő időszak, új erő időszaka, boldog új évet és sikeres sárkány évét kívánok minden nézőnek. Szia, fájlő, long yan,